csapat. Mozdulj hát, ne gondold meg magad, és ha több kell még, holnapra mind itt leszünk. Dr. Serfőzőné dr. Fábián Erzsébet 1986 óta él Széchenyben családjával. Férje dr. Serfőző András, aki 12 éven át képviselte Nógrád megyét a Magyar Országgyűlésben. Három leánygyermeket neveltek fel, akik egyetemi diplomával rendelkeznek. Kezdetben jogtanácsosként dolgozott, majd ügyvédként látta el feladatait. 1998 és 2002 között Széchenyi város önkormányzatában dolgozott bizottsági elnökként, majd 2002-től 2010-ig a város polgármestere volt. Kedves Széchenyiek! Visszagondolva a 2002 és 2010 közötti időszakra, bizony elmondhatjuk, hogy nagyon sok mindenre lehetünk büszkék. Hát engedjék meg, hogy egy pár dolgot én is eszükbe véssem, mi is történt ez idő alatt. Megszépült a városközpont, művelődési ház, pintérféleház, a kastély, evangélikus templom. Felépítettünk egy egészségügyi központot, buszpályaudvart, felújítottuk a gyönyörű iskolánkat, óvodánkat. Természetesen a sportpálya is megújult az öltözővel együtt. Utakat újítottunk fel. Bencúrfalván gázt vezettünk be. Ugyanígy Pöstönypusztán is. De azt hiszem, hogy nem kell ezt önöknek különösebben elmondani, hiszen nap mint nap találkozhatunk ezekkel az eredményekkel. Ezt a tudatos városfejlesztési munkát, amelyet felvállaltunk, 2002 és 2010 között akasztotta meg a 2010-es választás. Én most elindulok ismét polgármesternek, és szeretném az önök támogatását kérni. Na hát, mit is szeretnék csinálni, engedjék meg, hogy néhány mondattal elmondjam. Azt a tudatos városfejlesztési, városépítési munkát az elfogadott stratégiai elképzelések mentén, ez egy nagyon szép kis terv volt, amelyet 2006-ban Széchenyi város önkormányzata elfogadott, továbbfejlesztenénk. De úgy, hogy egyben ez munkahelyeket is jelentene. Emlékeznek rá, amikor építettük a Széchenyi iskolát, 140 Széchenyi ember dolgozott 2 éven keresztül. Munkahelyeket teremtettünk. Most viszont nem így történik. A munkahelyteremtés körében nagyon fontos az is, hogy a meglévő munkahelyeket megtartsuk. Megtartsák nem mi, hanem azok az emberek, akik ott dolgoznak, azok a vezetők, akik ezért felelnek. Hogyan tudják megtartani? A kormány szerint is a következő 6 évben az uniós forrásokat a gazdaság élénkítésére, a kisvállalkozások fejlesztésére fogják fordítani. Na hát itt az idő, hogy ezeket a fejlesztéseket itt Széchenybe is igénybe vegyük. Méghozzá azok a gazdálkodók, azok az emberek, akik valójában itt beruházni akarnak, és munkahelyeket akarnak megtartani. Mi nagyon szeretnénk segíteni, de hogyan? Iparterületeket ki kell alakítani. Az iparterületekre olyan beruházókat szeretnénk hozni, akik nem 100 milliárdokról álmodnak, hanem ténylegesen munkahelyeket teremtenek a határmenti kapcsolatoknak a kiaknázásával. Mi nagyon-nagyon szeretnénk mindenkinek munkahelyet teremtetni. Nem az önkormányzat, hanem a gazdálkodókon keresztül. Ezeket a pályázatokat meg kell írni. Ezeknek a pályázatoknak a megírásában 2002 és 2010 között a város segítségére volt a vállalkozóknak. Most ezt a segítséget ismételten felajánljuk úgy, hogy összefogunk párttal, párton kívülivel, országgyűlési képviselővel, Nógrád megyei területfejlesztési tanács elnökével és mindenkivel, aki Széchenyi érdekét akarja, aki Széchenyi fejlesztését akarja. Teljesen mindegy, hogy az milyen pártállású, milyen vallású. Én úgy gondolom, hogy az a lényeg, hogy ez a kisváros élhető város legyen, és itt az emberek itt helyben tudjanak boldogulni.
Tudják, ma találkoztam egy olyan asszonnyal, akinek a gyereke nem kap állást már egy éve, pedig elvégezte a környezetvédelmi mérnöki szakot. Ez a gyerek nem akar kimenni Németországba mosogatni. Ez a gyerek itt akar Széchenyi városába letelepedni, és itt akarja tulajdonképpen a megélhetését, a biztonságot, a családja boldogulását elősegíteni. No, ilyen fiatalokat szeretnénk itt a városunkba látni, meg ilyen fiatalokat szeretnénk visszacsalogatni és letelepíteni. Ehhez olyan munkahelyek kellenek, amelyek nem csak szerelésből állnak, hanem a szellemi kapacitást is igénybe veszik. Én az előző két ciklusban együtt tudtam dolgozni mindenkivel. Fideszesekkel, nem fideszesekkel, párton kívüliekkel, függetlenekkel. Úgy gondolom, hogy ha megválasztanak, ezt a szokásomat, idézőjelben természetesen megtartom, hiszen az a fontos, hogy a város fejlődjön, nem pedig az a fontos, hogy egymásnak essünk. Ezért fontosnak tartom azt is, hogy a képviselő, aki megszavaz egy-egy döntést, az ne a számítógépe mögé bújva emelje fel süttyomba a kezét, hanem szemtől szembe a kamerával vállalja a döntésének a súlyát és következményeit. Mert most ugye az működik, hogy nincs helyi televíziós közvetítés, és csak egy információból tudjuk meg, hogy a döntéseket milyen hány százalékos igennel, illetve nemmel szavazták meg, illetve kitartózkodott. A nyilvánosságot muszáj visszaállítani azért, hogy az önök bizalmát a képviselőtestület tagjai visszanyerjék. Én azt gondolom, hogy nagyon fontos még az is a fiatalok szempontjából is most a fiatalokra azért fókuszálunk, mert engem nagyon-nagyon megráznak azok az esetek, amikor egy-egy ingatlant azért adnak el, mert elmennek Németországba, és számtalan ilyen ügyel találkozom, hogy munkahelyeken kívül egy élhetőbb várost is tudjunk adni, olyan szempontból is, hogy a szélesávú internetet, amelyet most már a polgármesteri hivatal használ, illetve az egészségügyi központ is használ, eljuttassuk minden háztartásba, ki van építve, csak működtetni kell. Fontos a fiataloknak a lakásépítési támogatáshoz való jutásának elősegítése. Erre is gondoltunk már korábban is, akkor nem volt rá forrás. Bízom abban egyébként, hogy ebben a ciklusban tudunk erre is forrást találni. Fontos az is, hogy azok a fiatalok, akik az emeletes házakban laknak, megfelelő környezetben tudják lehozni a gyerekeiket sétálni. Teljesen rendbe kell tenni az emeletes házaknak a környékét is, hogy az ne egy kutyasétáltató hely legyen, hanem oda egy kis virágos kert, oda öröm legyen lejönni, oda öröm legyen a kismamáknak a gyerekkocsival lejönni és sétáltatni a gyerekeket. Ehhez a feladathoz olyan emberekre van szükség, akik támogatják az elképzeléseinket. Ehhez a feladathoz én felkértem Zsédei Lajos tanárurat, közgazdászt, hogy legyen a segítségemre alpolgármesterként. Zsidai Lajos megfelelő elméleti szaktudással és gyakorlati szaktudással is rendelkezik, és úgy gondolom, hogy mindenféle támogatást tud nekem nyújtani ebben a ciklusban is ezeknek az elképzeléseknek a megvalósításához. Azt kérem önöktől, hogy támogassanak, szavazzanak rám, és szavazzanak a képviselőjelöltjeinkre. Remélem, hogy sikerül. És remélem, hogy Széchenyben nagyon sok mosolygós, boldog embert fogok látni. Köszönöm szépen! Antal Ferenc középiskolai tanár, 12 éve áll a közszolgálatában. Széchenyi város önkormányzati képviselője. Bencúrfalváról származik, de 21 éve már Széchenyben lakik. Három lány édesapja, felesége szintén pedagógus. Tisztelettel és nagy szeretettel köszöntök minden széchenyi választópolgárt. 12 évi közszolgálatot követően úgy gondolom sokan ismernek. Röviden szólni szeretnék a következő 4 év tekintetében
elképzeléseimről. Ezt három pontban gondoltam összefoglalni, három dologra szeretnék fókuszálni. Az első az, hogy amikor elmennek szavazni, szavazzanak arra az értékrendre, arra a gondolatiságra, amit tudok és amit akarok képviselni. Ez a baloldaliság. Mit értek alatta? Szolidaritás, szociális érzékenység, a város dinamikusabb fejlesztése, a demokrácia feltétlen megőrzése, és az, hogy az itt élő, dolgozni akaró emberek ne 50 ezer forintból tengődjenek, szinte életben tartásról van jelen pillanatban szó, ezek az emberek többet érdemelnek. A második dolog az, hogy amennyiben felhatalmazást kapunk Önöktől a város vezetésére, úgy hatékonyabban fogjuk kihasználni a rendelkezésre álló akár európai, akár állami forrásokat. Ezek a pénzösszegek lehívása nem pártfüggő, ezek szakmai hozzáértés kérdése a programok szakmai előkészítettségétől függenek. Ebben mi már bizonyítottunk, hogy jók voltunk, és a mai napig is jók vagyunk. Megfelelő szakembergárda részünkről erre rendelkezésre áll. A harmadik dolog, amit el szerették mondani, három ciklus csináltam végig. Az első kettőben az Oktatási Bizottság elnöke voltam, ez utóbbiban a Pénzügyi Bizottság elnökletét láttam el, van rálátásom az önkormányzati folyamatokra, van rálátásom az előkészítési mechanizmusokra, ezért elmondhatom, hogy egyfajta tapasztalattal rendelkezem, rutinra tettem szert a 12 év alatt, ezért is kérem azt, hogy szavazzanak rám, továbbá kérem azt is, mivel egy fecske nem csinálhat nyarat, kérem azt, hogy szavazzanak, amikor Antal Ferencre szavaznak, szavazzanak azokra az emberekre is, akikkel egy csapatban indulok. Előre is megköszönöm a bizalmukat, támogatásukat magam és társaim nevében, és egyben megköszönöm megtisztelő figyelmüket. Bunder Irén Széchenyben született. Balassagyarmaton az egészségügyi szakközépiskolában végzett, ezt követően nővéri és altató szakasszisztensi képesítést szerzett. A Balassagyarmati Kórház központi műtőjében 4 évtizede dolgozik. Aktívan részt vesz a közéletben és a város sport életében. Esztendők óta vezeti az asszonytornát. A problémájukkal hozzáforduló széchenyieket, közöttük a betegeket önzetlenül segíti. Miklós fia családjával, két lányával Szegeden él. Bálint Budapesten mérnökként dolgozik. Tisztelt Széchenyi választópolgárok! Azért élek, hogy mások éljenek. Hivatásom az embereken segíteni. Én speciális területen altató szakasszisztensként dolgozom a Balassagyarmati Kórházban, ahol sikerrel gyógykezeljük a széchenyieket is. Számomra nincs felemelőbb érzés, mint látni a betegeket meggyógyulni, a kisbabákat megszületni. Rendszeresen találkozom az emberek problémáival, gondjaival. Kötelességemnek érzem, hogy segítsek rajtuk, és élettapasztalatommal, nyílt és harcos természetemmel, szenvedéllyel kiálljak minden fórumon a városlakókért. Ezért vállaltam el a képviselői jelölést, mert hiszem, hogy a széchenyiek érdekében vehetek részt az önkormányzati munkában. Programom fő része az egészséges élet megőrzéséhez, a betegek mielőbbi felgyógyulásához kapcsolódik. A létrehozása óta kitűnően működő egészségügyi központ fejlődjön még tovább a város és a kistérség érdekében. Kiemelt feladatomnak tartom a szűrővizsgálatokon való tömeges részvétel erősítését. Nagyobb támogatást kell adni a sportolást biztosító egyesületeknek, külön figyelmet kell szentelni a labdarúgás mellett a többi sportágra is, így például az aerobikra, az asszonytornára, az asztali teniszre, súlyemelésre, futásra, karate edzésre.
Édesapámtól, aki 35 esztendőn keresztül tisztességgel dolgozott taxisként, már kislányként megtanultam, hogy őszintén, jó szándékkal, becsülettel szolgáljam a Széchenyieket. Édesanyámtól tőle merítettem a szorgalmamat, kitartásomat, aki még éjszakákon keresztül is hajolt a varrógép felé, ahogyan még most is ezt teszi. Gyermekeim céljaik felé igyekeznek, remélem. 35 éves Miklós fiam feleségével és két unokámmal hát Szegeden kezdett önálló életet. A 28 éves Bálintom ő Budapesten mérnökként dolgozik. Biztat terveimben társam Kulcsár Józsi és aki közgazdász. Ahol tudunk és erőnk engedi, teszünk, szolgálunk másokért. 6 esztendős koromtól a néptáncosoktól barátságot, tiszteletet, jó kedvet bőven kaptam. Tanáraim bölcsessége az iskolákban hatott rám. Mindennel együtt célom, hogy részese legyek egy új kezdetnek. Tudom, és sok ismerősöm hittel várt igénye, hogy pártállástól függetlenül együtt haladjunk a jobb világért, a jobb Széchenyért. Csukáné Szerémi Andrea 27 éve tanít Széchenyi iskoláiban. Középiskolás korától kezdve tevékenyen részt vesz a város és a megye kulturális életében. Számos művészeti rendezvény rendezője és előadója. 3 gyerekes családanya, férje Csuka László zenekar. Kedves Széchenyi, Pöstény és Bencúri lakosok, gondolom, hogy önök között vannak sokan olyanok, akikkel Széchenyi iskoláiban már találkoztunk, vagy szülőként, vagy azért, mert a tanítványaim voltatok, de néhány szót azért mondok magamról azok kedvéért, akik esetleg nem ismernek engem. Eleinte közismereti iskolákban dolgoztam, általános iskolában, a gimnáziumban és a liptai szakképzőiskolában. 1998-tól a balassagyarmati Rózsavölgyi Márk alapfokú művészeti iskolában dolgozom. A színjáték tagozaton tanítok színjátékot és énekzenét. Színjátszósaimmal és énekeseimmel több ízben hoztunk már el nemzetközi és országos versenyről díjakat és helyezéseket. A legbüszkébbek a Hullám című musicalre vagyunk, amellyel pályázaton is nyertünk, és nagyon sokszor játszottuk, 3-szor Budapesten is, többek között a játékszínben is. Médiában is munkálkodtam, először az Esztergomi Városi Televízióban, majd a Széchenyi Városi Televízióban, és legutóbb most rádiózással is próbálkoztam. Pedagógiai munkámban nagy példakép és örökség számomra édesapám Szerémi Gyulának a példája, és azoké a pedagógusoké, akik Széchenyben engem tanítottak, és azoké a kollégáké, főleg idős tapasztalt kollégáké, akikkel együtt dolgozhattam. Széchenyben sokan letettek már eredményeket az asztalra, vállalkozóként, alkalmazottként, nyugdíjasként, művészként, sportolóként, sőt családanyaként is. A városvezetésnek észre kell venniük ezeket, és azokat az embereket is, akiket méltánytalanul nélkülöznek. Úgy gondolom, hogy egy városvezetés akkor lehet sikeres, az emberek akkor érzik jól a városban magukat, hogyha felül tudnak emelkedni az etnikai, vallási, politikai nézetkülönbségeken, és össze tudnak fogni a város érdekeiért. Hiszen mindenki olyan városban szeretne élni, ahol munkát kap, anyagi biztonságban él, számítanak a szakértelmére, és a szabad idejét is szívesen tölti itt. Nem mindegy, hogy milyen értékeket hagyunk hátra a gyerekeinkre, és hogy tudunk-e élni a lehetőségekkel. Az értékeket, amelyeket mi teremtünk, a gyerekeink fogják élvezni, és a lehetőségeket, amelyeket kihagyunk, azokkal a gyerekeinket rövidítjük meg. Mindannyian felelősek vagyunk, önök is tegyenek meg mindent a város érdekében, ezért kérem, menjenek el szavazni, és tiszteljenek meg a bizalmukkal. László Róbert Széchenyfelfaluban született, de közel 40 éve Széchenyi lakos. Nős,
két fiúgyermek édesapja, valamint már két leány unoka nagyapja is. Egyéni vállalkozóként dolgozik, felesége a helyi áfész alkalmazottja. Miért akarok képviselő lenni? Elsősorban talán azért, hogy megválasztásom esetén színesedjen a paletta, a képviselőtestület, hiszen Széchenyben sem mindenki fideszes vagy kereszténydemokrata. Én ugyan koalícióban indulok az MSZP-vel, de a demokratikus koalíció egyik alapító tagja vagyok. Másodszorban ismerem az embereket, ismerem a széchenyi embereket, hiszen 40 éve közöttük élek, itt lakom, itt van a családom, itt vannak a gyerekeim, itt vannak az unokáim, ismerem sokuknak a véleményét, közalkalmazottaknak, közmunkásoknak, szakmunkásoknak, tanároknak, diákoknak. Tudom, hogy sokan nem merik elmondani a véleményüket, valamiféle retorziótól tartva. Én nem félek senkitől, ilyen értelemben önálló egzisztencia vagyok, és hűen tudom képviselni megválasztásom esetén az ő véleményüket. Nagyon fontos dolognak tartom Széchenynek a gazdasági életének a fejlesztését. Hiszen új vállalkozások, új gyárak, új üzemek az utóbbi 4 évben sem alakultak. Pedig tudva levő, hogy Fidesz kormány van, és én úgy tudom, hogy itt is Fidesz, KDNP-s képviselőtestület van, mégsem történt szinte semmi. Fejlesztik a közmunkát, de ez tulajdonképpen az én olvasatomban tévút. Amennyiben itt nem lesz változás, akkor Széchenyi, de Széchenyi által a térsége is süllyed bele a testpecségbe és, ha úgy tetszik, a nyomorba. Széchenyi járási székhely az egészségügyi ellátáson kívül, bár ott is van azért negatívum tennivaló, semmi más jel erre nem utal. Nincsenek meg azok a gazdasági bázisok, nincsenek munkahelyek, amik tükröznék, hogy Széchenyi járási székhely lenne. Ennek a rangját viszont vissza kell adni, mert enélkül sem Széchenyi, sem a térsége nem fejlődik. Bármelyik kormány is lesz vagy marad hatalmon, a kormányoknak elsődleges feladata nem a munkahelyteremtés, az a vállalkozóknak és a gazdasági társaságoknak a feladata lenne. Kedvezményeket kellene adni a vállalkozóknak. Elsősorban az iparűzési adó csökkentésén. Fel kellene mérni itt a lehetőségeket. Számbe venni a régiónak a helyzetét, a járásnak a helyzetét. Át kellene tekinteni határon túlra a szlovák barátainkhoz. És úgy meghozni az itteni döntéseket. Munkahely kell, ha munkahely van, akkor van család. Tulajdonképpen van minden. Átestünk a ló másik oldalára. A régi rendszerben üldözték a vallást, üldözték a vallásos embereket. Most úgy tűnik, a nem vallásos embereket kezdik üldözni. Mindenkit bele akarnak kényszeríteni a vallásos egyházi iskolákba. Pedig Széchenyben nem mindenki vallásos, csak sokan valami miatt szerényen vagy álszerényen ezt nem akarják, vagy nem merik elmondani. Van, tudom, ugyanakkor Széchenyben állami iskola is. De hogyan adjam én az én gyerekeimet, unokáimat egy olyan államinak nevezett iskolába, ahol szeptember lassan közepén tartunk, és még az igazgatója sincs kinevezve. Minden erőmmel azon fogok küzdeni, hogy itt a széchenyi embereknek jobb legyen, munkahelyük legyen, szociális védőhálójuk legyen, senkinek ne legyen az élet nagyobb teher annál, mint amit saját maga vállal saját magára. Köszönöm.
Majoros István Széchenyben él több mint 60 éve. 3 fia és 7 unokája van. 1990-ben alapította vállalkozását Széchenyben, jelenleg is a Major Hotel és Apartmanházat vezeti. 8 évig külső bizottsági tagként részt vett a városi önkormányzat munkájában. Nagy híve vagyok annak, hogy Széchenyi turisztikai alapon fejlődjön. Sajnos az elmúlt években Széchenyi város bezárta a Turinform irodát, és ez az ide látogató vendégeknek a hátrányt okoz, mivel tájékozódni nem tudnak hozzájutni különböző prospektusokhoz, különböző leírásokhoz, tájékoztatókhoz, programfüzethez. Ezért úgy gondolom, hogy fontos volna meglépni azt, hogy újra Széchenyben kinyisson a Turinform iroda. A kézműves ház szintén bezárt, nincs helye a Széchenyi és Széchenyi környéki kézműveseknek. Úgy gondolom, hogy ezt a kézműves házat szintén ki kellene nyitni, és a turisták rendelkezésére bocsájtani. És azokat a kiállításokat, amik ott voltak, azt szintén úgy gondolom, hogy meg kell nyitni. Széchenyi városban 3-4 olyan országos hírű rendezvényt kellene megszervezni, ami ide csalogatná Magyarország lakóit, turistáit, és itt megfelelő programokkal ellátnánk őket. Az elmúlt időszakban azt tapasztaltam, hogy sajnos ez a turisztikai tengely, Hollókő, Széchenyi, Ipoly, Tarnóc nem kellőképpen fog össze, nem szervezik együtt a programokat, és ez úgy gondolom mind a három településnek nagy hátrányt jelent. Ezt a volt turisztikai tengelyt újra kellene éleszteni, programokkal megtölteni, megfelelő marketing munkával ide csábítani az ország különböző részéről a látogatókat. Az elmúlt 24 évben megszűnő több mint 5000 munkahely helyére szintén valamilyen új tevékenységet kell hozni a városba, mert az a tapasztalatom, hogy Széchenyi várost a fiatalok elhagyják, Budapestre, illetve külföldön keresnek munkát. Ide helybe valamit telepíteni kell, valamit hozni kell, támogatni kell a helyi vállalkozókat abban, hogy ide munkahelyet hozzanak. Szinte napi élő kapcsolatot kell teremteni az itt dolgozó és vállalkozó emberekkel, és akkor talán lesz arra remény, hogy újból ez a város több ezer munkahelyet adjon az itt lakó embereknek. Széchenyben és környékén több mint 1000-1500 gyerek, diák tanul általános és középiskolában. Számukra nincs megoldva a tanuszoda. Én ezelőtt 8 évvel elkészítettem a Széchenyi tanuszodának a tervét. Sajnos pályázni nem tudtam, megvalósítani az uszodát nem tudtam. Továbbra is álmom az, hogy ezt az uszodát itt Széchenyben megépítsem. 8-10 évvel ezelőtt beszéltem egy MOL geológussal, és nekem azt mondta, hogy 1500 méter mélyen található Széchenyi alatt meleg víz. Úgy gondolom, hogy ezt a lehetőséget ki kellene használnunk, ha Széchenyi város megtisztel bizalmával és megválaszt képviselőnek. Én azon leszek, hogy ez a furt kút létrejöjjön, megépüljön, és egy melegvizes tanuszoda létesüljön Széchenyben. Ehhez kérem a választópolgárok támogatását.
Pásztor József, esztergályos mester 35 éve lakik Széchenyben. Családi vállalkozását közel 20 éve vezeti, de ismeri az alkalmazottak világát is, mivel 40 évig beosztottként dolgozott. Feleségével és fiával él, aki pedagógus a helyi gimnáziumban. Közel 40 éves koromban esztergályos szakmába váltottam ki part engedélyt. Családi vállalkozásként indultunk, ma már nem kimondottan forgácsolok, de még mindig ebből élek. Ajánlások gyűjtése közben találkoztam a helybeli emberek problémáival, illetve a probléma felvetéseivel. Nálunk itt a Sörházkertben a napokban történt ilyen szennyvízömlés, ez is bosszantja az embereket, sőt, engemet is érint valamilyen szinten. Valamint az utak állapota, ami mondjuk sláger téma Széchenyben, vagy a utak, amelyek úgy készültek el, hogy nem a megfelelő szintűek. Bár a városközpontunk nagyon szép, évek alatt nagyon megszépült, de vannak még ilyen pontok, vagy inkább olyan részek, amik rontják összképet. Ezeket szeretném, ha ezekre nagyobb figyelmet fordítanának. Ezért is vállaltam ezt a jelöltséget, és ezért indulok így a választáson, hogy ezekre felhívni a figyelmet, ezekre a megoldásokat keresni. Valamint Széchenyt még sújtja a munkanélküliség. Hát én is olyan helyen dolgoztam annak idején, ahol több százan dolgoztunk, ma már ilyet helyet nem lehet találni Széchenybe. Valamint szeretném, ha a fiatalok nem vándorolnák el, mert van egy ilyen, hát majdnem divatnak lehet mondani, hogy itt hagyjuk Széchenyt. Szeretnék egy olyan csapatba tartozni, amely tesz a város jelenéért és a jövőjéért is. Zsédei Lajos matematika-fizika szakos tanárként végzett Pécsett, majd később okleveles közgazdász diplomát szerzett a Budapesti Közgazdaságtudományi Egyetemen. Iskola igazgatói, majd különféle gazdasági vezetői posztokat töltött be. Családjával 26 éve lakik Széchenyben. Elég régóta figyelemmel kísérem Széchenyi város politikai életét, valamikor még nagyon tevékeny részt is vettem belőle, most egy kicsit visszafogottabb voltam, de úgy látom, hogy a mostani helyzet mindenképpen azt indokolja, hogy ebben a tevékenységben mindenki, aki úgy érzi, hogy valamit tud tenni, kell, hogy részt vállaljon. Ezért indulok én a önkormányzati választásokon, ezért fogadtam el polgármester jelölt asszony felkérését arra, hogy adott esetben egy alpolgármesteri tisztséget betöltsek. Azt gondolom, hogy a városnak ma a legfontosabb problémája az, hogy a gazdasági élet pang, foglalkoztatás kicsi, nincs munka, nincsenek munkahelyek. Ennek az orvoslására én úgy gondolom, hogy talán a képzettségemnél, a gazdasági vezetői tapasztalatomnál fogva tudnék segítséget nyújtani. Arra gondolok, hogy meg kell ragadni minden olyan lehetőséget, amely a foglalkoztatottságot emeli, akkor is, ha esetleg ez még gazdaságilag nem igazán hatékony, nem igazán eredményes. Itt elsősorban természetesen közhasznú tevékenységre gondolok, amelynek a gazdasági hasznáról valamennyien tudjuk közgazdászok, hogy nem igazán magas, viszont emberileg rendkívül fontos az, hogy egy olyan réteg, egy olyan munkanélküli csoport, amelyiknek más lehetősége már nincs, mégis munkajövedelemhez jusson, és emberi tartást vehessen fel, emberhez méltóan élhessen. Reggel fölkelhessen, elmehessen a munkába, délután hazamehessen, a gyermeke pedig mintának ezt lássa. Ne pedig azt, hogy ő, a gyermek egyedül megy reggel a munkába, mert neki iskolába kell mennie, miközben a szülei pedig otthon maradnak, és gyakorlatilag tétlenségre vannak ítélve. A másik az a helyi vállalkozóknak a támogatása. Úgy gondolom, hogy folytatni kell azt a gyakorlatot, ami a 2002 és 2010 között volt, helyi városfejlesztési beruházásokkal, a pályázatok segítségével megerősíteni azokat a helyi
vállalkozókat, akik ebben a munkában részt tudnak venni. Két legyet is ütünk ezzel egy csapásra. Az egyik az lesz, hogy megrendeléseket kapnak a vállalkozók, munkát tudnak adni az embereiknek, a másik pedig az, hogy a város vagyona gyarapszik. A harmadik a legfontosabb és a legnehezebb feladat, néhány olyan új termelő üzemet letelepíteni a városban, amelyik a foglalkoztatást lényegesen megemeli. Ez nem könnyű feladat, tény, hogy csak úgy lehet, én szerintem ezt kivitelezni, hogyha egy olyan széleskör összefogás valósul meg, amelyikben minden olyan szereplő benne van, aki valamilyen segítséget tud ehhez adni. Elsősorban természetesen várjuk a segítségét a kormánynak, várjuk a segítségét és együttműködést ajánlunk a térség országgyűlési képviselőjének, a kereskedelmi kamara megyei és városi vezetőinek, a helyi vállalkozóknak, a parlamenti pártok városi szervezeteinek, és természetesen a civil szerveződések, a civil lakosság bevonásának is. A miniszterelnök úrnak az a célkitűzése, hogy a magyar társadalom egy munkaalapú társadalom legyen, üdvözlendő, minden erővel támogatom, különösen, ha ez azt is jelenti, hogy az elkövetkező időkben az ország több száz milliárd forintjait nem futballstadionok további építésére és más presztízs beruházások kivitelezésére fordítjuk, hanem a vállalkozások munkahelyteremtő képességeit támogatjuk. Én úgy érzem, hogy ehhez nekem az elszántságom, az akaratom, az energiám megvan, mivel nyugdíjas vagyok, időm is lesz rá, ezért azt hiszem, hogy még ha azt, amit tanultam az egyetemen, ami tapasztalatot szereztem a gazdasági életben, különböző vezető tisztségeken hozzáadom, hasznára tudok lenni a városnak. Azt is tudom, hogy ezeken a kérdéseken kívül a város számára még nagyon sok olyan részletterület van, amelyik szintén fontos, közrend, közbiztonság megerősítése, az idősekkel való foglalkozás, nem csak pénzbe, hanem a mindennapi élethelyzetükbe való fokozott segítségnyújtásba, az utak állapotának karbantartásába, de én még az állatvédelmet is egy nagyon fontos kérdésnek tekintem. Azt hiszem, hogy ha megfelelőképpen összefogunk, akkor az eredmény is adva lesz. Igaz, hogy az eredmény nem csak tőlünk függ, sok más tényező is közrejátszik, de én bízom abba, és azt szeretném elérni, hogy 2019-ben visszanézve majd az eltelt 5 évre, elmondhassuk a spártaiakkal együtt, egy kicsit módosítva, hogy megtettük, amit megkövetelt a város. Egymás kezét, egyedül semmit sem érünk, gyere és állj mögé. A zászló lobognak még, hát gyere, én így akarom. Várj, leállj, mi ott